Honnan hoztátok a macskákat? A macskák összesen egyébként 28-an vannak, ami annyit jelent, hogy olyan 5-6 örökbefogadónál vannak a cicák. Na most tudni kell, hogy ezek ideiglenesen befogadott cicák. Ez annyit jelent, hogy van az Együtt az Állatokért Alapítvány, és annak van egy kutya és egy cicás része, és a cicások azok ideiglenes befogadók. És így vannak, hogy általában egy befogadónál nagyon durván olyan 10 macska van, na most 10 picike, és ez egyre csak nő, mivel úgymond június van, ilyenkor lement az az időszak, hogy cicadömping, és akkor így létrehoztunk egy cicadömping napot a plázában a cicások kedvéért. És mit reméltek, hányan találnak mocskasztát? Hát nagyon-nagyon reménykedünk abban, hogy a 4-5 cica minimum gazdira talál. Nagyon-nagyon szerencsénk volt, mert jött egy hölgy, aki tegnap talált meg egy cicát, kirakta a ketrecbe, és 2 perc sem telt el, és azt mondták, hogy na ő nekünk kell, és el is vitték 2 perc alatt, megírták az örökbefogadási szerződést, mert a cicáknak lényegében azt kell, hogy örökbefogadják, egy örökbefogadási szerződést írnak, ebben benne van, hogy oltva van a cica, nincs oltva a cica, mire van szüksége a cicának, hogy jó körülmények között nő fel, mert az is nagyon fontos, mikor örökbeadunk egy cicát, hogy azért megkérdezzük a hátterét, hogy milyen annak a családnak a háttere, hogy tudja eltatni, minden rendben van, mert meg akarjuk előzni azt, hogy minél több cica az utcára kerüljön. És kik fogadnak főleg örökbe? Leginkább úgy vagyunk vele, és mindig azt tesszük észre, akárhányszor szervezünk örökbefogadó napot, hogy ugye család kijön. Kicsi gyerek, anyuka, apuka, és a kisgyerek addig pesztrálja az anyukát vagy az apukát, még úgy nem döntenek, hogy na jó, hazavisszük, na jó legyen, de egyébként többnyire azok a családok cicát inkább úgymond az ilyen 10 éven felüli szülők, már is hát 10 éves a gyerek, és akkor ott ő már szeretné cicát, úgy érzi, hogy felelősségteljesen tud bánni vele, és akkor ők visznek el cicát, de egyébként ez a kutyusokra is ugyanúgy érvényes. Köszönöm szépen!